Mi is az izraeli-palesztin konfliktus, és mit akar Hamász? Itt egy könnyen érthető magyarázat. Izrael hivatalosan 1948-ban alakult országgá, hogy biztonságos menedéket biztosítson a zsidók számára a holokauszton elkövetett 6 millió zsidó gyilkossága után. Azonban már korábban is sok zsidó élt ezen területen. Ekkoriban azonban arab többség is lakta a vidéket, és keresztényekkel együtt ők alkották a palesztinokat. Ők nem akarták feladni földjüket a zsidó államért. A brit birodalom részeként uraló Egyesült Királyság azt javasolta, hogy a palesztinoknak külön országot kellene létrehozniuk, amely Izraellel együtt létezne, és ezt Palesztinának neveznék. Azonban a szomszédos arab országok elutasították ezt a tervet, és azt mondták, hogy Palesztinának az egész területet, beleértve Izraelt is le kellett fednie. Ezért ők háborút indítottak. Izrael nem csak megnyerte ezt a háborút, hanem eredetileg tervezetnél több területet is elfoglalt. Most azonban ugorjunk a mához, 2023-hoz. A palesztinok főként két területen élnek, amelyeket Izrael elfoglalt 1967-ben, a nyugati parton és a gázai övezetben. Az izraeli kormány ellenőrzi a hozzáférést és a mozgást ezeken a területeken, különösen a gázai övezeten belül, amit néhány emberi jogi szervezet egy nyitott börtönnek nevez. A gázai övezet és környéke a harc központja. A 2006-os helyi választások óta a Hamász irányítja Gázát, de terrorista szervezetnek tekintik a brit és az amerikai kormányok. A Hamász nem ismeri el Izrael jogát az államisághoz, és úgy véli, hogy Palesztinának az egész területet, a Jordán folyamtól a földközi tengerig terjedő területet kellene lefednie. Mind a Hamász, mind Izrael háborús bűncselekményekkel vádolják őket a konfliktus mindkét oldalán a civilek elleni támadásaik miatt. Eddig Izraelt jól védték erős katonai erejével, kémelhárító szervezeteivel és a vaskupolával, amely általában lelövi a Gázából érkező rakétákat, mielőtt azok elérnék Izrael városait. Ezért is olyan sokkoló ez a legutóbbi Hamász támadás. Ez nagyobb, mint bármi, ami korábban történt, és úgy tűnik, hogy senki sem látta előre az izraeli oldalon. A Hamász százakat ölt meg civilek és katonák közül, és több tucat embert túlszul ejtett. Izrael válaszul százakat ölt meg Gázában.